küzdöttünk a mávval, finom réteseket ettünk, és kipróbáltuk, milyen lehetett királynak lenni. Gyertek velünk Gödöllőre és nézzük meg, kijön ez a kirándulás 10 000 forintból. A hévünk lerobbant, így váltanunk kellett. A jegy csak 750 forint volt, de ezért az ajtót neked kell becsukni. Megérkeztünk, és mivel már ettünk otthoni szendvicseket, ezért betértünk a mi rétes házunkba, amit a Google-ben találtunk, és 5 csillagra van értékelve. A rengeteg finomság közül kezdésnek Peti egy forró csokit választott, majd jöhettek a rétesek, egy almás, egy somlói galuskás, egy megyes mákos és még egy oreós. Mit megtudtuk, a rétesek teljesen hagyományos eljárással készülnek, és olyan finomak voltak, mint egy szuper nagymama készítette volna őket. Nem mellesleg igen méretesek is. Ez simán 10 pontos volt. A finom rétesek után célba vettük a Grassalkovich kastélyt, ahol megvettük a belépőt kettőknek 6800 forintért. Grassalkovich gróf ezt a kastélyt a 18. században építette, és hogy ne kelljen messze menni imádkozni, került bele egy templom is. Később Ferenc Jóska és Cici királyné is lakott benne. Nekünk egyébként nagyon tetszett. A 10 000-es keretet viszont túlléptük, és összesen 12.270 forintot költöttünk. Szerinted megért ennyit ez a program? Írd meg kommentben.